Sziasztok! Akkor ez egy nagyon-nagyon rövid próbaóra lesz, vagy egy ilyen bemutatkozó, hogy milyen is lehet egy ilyen szaknyelvi, pszichológiai szaknyelvi magánóra. Általában én angolul szoktam az órákon beszélni, de most próbálok könnyíteni mindenki kedvéért, úgyhogy így félig magyarul, félig angolul fogom mondani. As you can see, there are some chapter titles related to this specific part of the book. So, pszichopatológiában ezek a témakörök szerepelnek. Itt most csak nézzünk meg egy oldalt. Cognitive approach to treating depression. So, this chapter begins with an introduction to the psychopathology. És tehát az elején a pszichopatológiának a bevezetése szerepel, és ebben említenek 3 mentális betegséget, az egyik az a deep depresszió. És itt a Cognitive Behavioral Therapy, a CBT-ről lesz szó. Tehát itt a könyv felépítését láthatjátok, hogy az első oldal, a bal oldal, az igazából bevezeti a témát, itt az elméleti oldal van, a jobb oldalt pedig a könyvnek mindig egy ilyen értékelése szerepel az elméletnek. Tehát itt például az alcímek Research Support, szóval hogy milyen kutatások támasztják alá az elméletet. Individual Differences, ez arról fog szólni, hogy személyenként milyen különbségeket találhatunk. Tehát itt a CBT például lehet, hogy valakiknél kevésbé működik, jobban működik, stb. Vagy éppen az adott kutatásban találtak különbségeket a résztvevők között. Support for behavior activation. How the behavioral approach is more helpful. And further evaluation such as alternative treatments and the dodo bird effect. Tehát itt a further evaluationben mindig olyan témák jönnek elő, amik még inkább alátámasztják az elméletet, vagy éppen valami plusz olyan kutatást mutatnak be, amihez kapcsolatos. Tehát itt minden fejezet így épül fel. A bal oldalon ez a fehér rész, ott mindig egy definíció van bizonyos szavaknál, amik új szavak és nehézséget okozhatnak, vagy olyan kérdések, amiket nem érdemes elgondolkodni. Úgyhogy ilyen a könyv felépítése, és általában a fejezetek végén van egy ilyen összjegyzet, úgyhogy akár úgy is lehet dolgozni, hogy az összjegyzetet megnézitek, és abból kezdtek el kijegyzetelni először. Egy pszichológiai szaknyelv órán szerintem az a leghasznosabb, hogyha egy kicsit beszélgetünk a témáról, hogy mit tudtok idáig, illetve ahogy átolvassuk a fejezetet, lassacskán átveszünk új szavakat. Ez az elején elég nehéz nyelvezetű, mivel hogy a pszichológia az egy más fokozhat az angol nyelvben. Hát ez magyarul is nehezebb, hogyha nem foglalkoztatok vele ezelőtt. Úgyhogy én azt ajánlom, hogy esetleg érdemes dupla órát csinálni, mondjuk 45-45 percet, amikor is van egy angol óra rész, ami szimplán nyelvtan, meg stb. Foglalkozunk, hogy felépítsük ezt, és a szintet megemeljük. Szóval ez ilyen advanced English, and then maybe the second part of the lesson would be psychology. And then you can choose the chapters you wish to go through. Tehát az Instagramon megtaláljátok az összes olyan fejezetet, ami megtaláltok könyvekben, és akkor mondhatjátok is, hogy engem érdekel a pszichológia óra, írtok nekem, és mondjátok, hogy én ezt a fejezetet szeretném átvenni, és akkor ezzel már azokat a témákat tanuljátok el, amik érdekelnek benneteket. Úgyhogy csak én szerettem volna mondani, írjatok nyugodtan, és további szép napot nektek, sziasztok!